Sziasztok! Elvileg élünk és virulunk. Én még ugyan nem látok senkit, de hát előbb-utóbb majd csak megjön. Hogyha ti láttok és hallotok, akkor légy szíves, egy szokásos visszajelzést hagy kérjek. Én még mindig azt látom, hogy nulla nézőnk van. De hát végül is az is lehet, hogy senki nem kíváncsi rá, nem... Ugye ránézek telefonon a pentára. Lehet, hogy magamnak beszélek. Sose lehet tudni. Ó, én már látok egy hozzászólást. Jó, szuper, azt hittem, hogy magammal beszélgetek. Jókat írja, hogy jó, minden nála. Sós Zoltán nézi, tehát látom. Na, szuper, jól van. Akkor még annyit mondjatok, hogy képhang jó-e. A kupiról a háttérben nem ér tudomást venni. Az csak úgy van. Jó, Marika azt írja, hogy lát is és hall is. Zseniális. Nagyon jó. Jó, ez jó hír. Szuper. Jól van. Na, hát akkor szépen lassan belevágunk, aztán majd csak érkeznek az emberkék itt hozzám. Hát nagyon régen nem találkoztunk, nagyon izgalmas, hogy újra itt vagyok. Az az őszinte igazság, hogy kicsit majdnem úgy izgulok, mint az első alkalommal. Azért most így elég sok idő kimaradt, és hát vissza kell ebbe egy kicsit rázódni. Közben Juditot látom, azt mondja, ő is azt mondja, jó minden. Jaj, Cippe Judit, hello angyalom. A Jill-t is látom, hello Jill. Jó, hát fogjunk bele igazából, de cuki vagy Marika, köszönöm szépen. Nekem is nagyon jó újra veletek lenni, még ha csak virtuálisan is. Fogjunk is bele, akkor ma egy cicás táskát fogunk készíteni. Igazából nem is maga a táska az, ami olyan nagy durranás, mert hát nem is az. Meg akartam nektek mutatni, de ugye az nincs nálam, az a pentában van. De hát láthattatok róla fényképet. És ne felejtsétek el azt sem, hogy betettem a linket, ahonnan le lehet tölteni. Én ugyanis készítettem, mindjárt megmutatom ezt még a nagy kamerába. Készítettem nektek sablonokat, de egyébként a cicarajzolást is meg fogom mutatni, mert nagyon egyszerű, de már be van elém a tablet időzítve, hogy majd rajzolunk egy kicsit. És kétfajta sablont készítettem, az egyik majd olyan lesz, így mutatom, szerintem így látszik. Szuper, hogy nem lesznek rajta arcok, a fönti bandáról is levettem az arcokat, tehát lesz egy, vagy van fönt ezen a linken, ezt megtaláljátok a Pentár Dekor csoportban egyébként. Hogyha valaki a kommentek közé beszúrná a linkjét, azt még megköszönném, mert én most azt nem készítettem be. És lesz ott egy másik, ami már mindegyik kis macseknek van. Mindegyik kis macseknek van egy kis arcocskája is, amit esetleg lehet másolni. Plusz még két ilyen előre megrajzolt kis doksit tettem oda. Az egyiken csak arcok vannak, tehát onnan is lehet még ezeken kívül találni esetleg inspirációt. Köszi Barbie, sejtettem, hogy rád számíthatok, nagyon köszönöm. Berzi Barbie betette a linket, onnan le lehet tölteni, az egy Google Drive-os link, és akkor ott van egy fénykép a mintáról, hogy nézett ki az én táskám, meg ott vannak ilyen különféle fülecskéket, hogy de ezeket most úgyis meg fogom mutatni, ezzel fogunk kezdeni. Meg közben mutatok nektek egyet még, ezt is, amikor a partnereknek tartottam workshopot a Pentába, akkor ezt is arra készítettem, ezen is van még egy pár darab ilyen helyes kis arcocska különfélére kiszínezve, meg itt a másik felén is van mindenféle ábrázat, tehát az unottól a dühösen át az angyalig, és alul nagy kedvencem a másik oldalt, unikornis cica, igen, meg ő nagyon helyes végül nekem, de hát igazából kalózmocska, meg mindenféle cica, hát van pár cica itt a háznál, hogy ez éppen aktuális, igen, ezt akartam mutatni. Aztán itt tudom, hogy a lányok biztos meséltek már, hiszen tudom, hogy Judit volt
Judit volt ez, aki bemutatta nektek, vagy prezentált a megújított textil festékeket tulajdonképpen. Biztos vagyok benne, hogy mindent elmondott, úgyhogy de ha valamit megismételnék, akkor ezer bocsi, nyilván nem fogok tudni úgy beszélni róla, hogy ne legyen ismétlés a tudás anyja. Jó, kezdjünk is hozzá, akkor bevetem a másik kamerámat. Fordítva. Jó. És szóló layoutba. Nagyon jó. Rajzolni fogunk is, hogy szuper, szuper környezet kímélőek legyünk digitálisan. Egyébként így rajzoltam a mintákat is, aminek a linkjét a Barbie betette. Mert hogy amikor a partnereknek tartottam a tanfit, akkor az volt például még számomra érdekes, hogy nagyon sokan rögtön azt mondták, hogy fú, én ezt nem bírom megrajzolni, ez biztos, hogy nem bírom megrajzolni, nem tudok rajzolni. A jó hírem az, hogy nem is kell, de hát ezekhez a kis stilizált cicákhoz nem is kell tudni rajzolni. Először megmutatok mondjuk két alapformát, amivel tök egyszerű dolgozni. Tegyük fel, hogy itt van a, főleg ha még rajzolnék is, köszönöm, tegyük fel, hogy itt van a táskának az alja, jó? Tehát még nem rajzoltam semmit. Az első az, hogy rajzol az ember egy téglalapot, ez szerintem biztos jó benne, hogy mindenkinek menni fog, és két kis háromszöget ültetünk a tetejére, ezzel már meg is van az első macska formánk, amit én nagyon szeretek. Aztán a következő a gömbölyű macska, tekintve, hogy nincs két egyforma macska. Ezt megrajzolhatom úgy is, hogy teljesen különállóként, semmi, rajzoltam egy félkört. Szintén ültethetek két kis háromszöget a fejére, és megvan a macskaformám, vagy megcsinálhatom úgy, hogy ez mögött áll, az is rajzolom csak szaggatottal, és akkor itt van a második macskánk elbújva az előző mögött. Így készült tulajdonképpen ez a táska is, tehát semmi újdonság nincs tényleg benne. Aztán lehet olyan macskát csinálni, hogy rajzolsz két kört, mint egy hóember. Egyébként. Csak ugye, ez most ki fogja eredezni, mert nem a rajzoló programban vagyok benne, szóval ki fogja eredezni a fölsőt, de az a lényeg, hogy két kis macskával, vagy két kis körrel, akkor van egy ilyen kis duci macskánk, ennek is ültetünk két fület. Ezzel csak azt akartam megmutatni, hogy tulajdonképpen bármilyen formájú macskát megálmodhatunk magunknak, hiszen ez most így abszolút teljesen szóval visszalépkedek. Az elejére. Teljesen mindegy. Aztán a fülek. Füleknél is, ugye a legegyszerűbb az a háromszög fül, amit már mutattam. De aztán meg lehet azt csinálni, hogy félkörív, egyenes vonal. Egyenes vonal. Félkörív, akkor ilyen fülecskénk van. Most összehúzom őket, hogy lássatok, hogy mit tartoznak össze. Aztán lehet olyan fülecskét csinálni, hogy csak rajzolsz két, mint egy kis maci fül. Ilyet lehet csinálni. Aztán meg lehet fordítani ezt, mégpedig úgy, hogy belül lesz az ív, és kívül lesz az egyenes vonal. Akkor még egyfajta fület kapunk. És rengetegféle variáció létezik ezekben. Na most akkor megmutatom nektek a legegyszerűbb macska arcot, mert hogy most már tudunk mondjuk macska testet rajzolni, aki nem akar, mondom, az használhatja a sablonjainkat. Itt van a kis fejecskéje, teszünk rá két fület, azért mégse álljon már csak úgy önmagába. És a legegyszerűbb macska arc, amit lehet használni, és ezt biztosan mindenki tudja, rajzolunk meg egy két szemecskét, ez két kör. Ó, most minden becézek, szemecske, fülecske, szóval két szemet rajzolunk neki. Hogyha leány a cica, akkor lehet rajzolni neki két szempillát, vagy hármat, it's up to you. Aztán rajzolunk egy háromszöget, ez lesz a nózia, lefelé mutató háromszög a szerencsés, hogyha megnézitek a cicepofit, akkor ilyen. És akkor innentől kezdve húzunk lefelé egy egyenes vonalat, és ezzel tulajdonképpen meg is vagyunk. Hogy most a szája egyenes, vagy mosolyra húzódik két oldalt, vagy visszamegyünk egészen ideig, mérges, akkor akár ilyen arcot is lehetne kirajzolni. Szóval ezerféle lehetőség van, de mondom, a legegyszerűbb, ha van két körünk, van egy kis háromszögünk, akár be is lehet színezni, nem kell beszínezni. Egyik oldalra, másik oldalra.
Aztán lehet nekik is mosolyt rajzolni a végére, lehet nekik kinyújtott nyelvet rajzolni, ez már csak rajtatok áll. Aztán, ami még tetszik nekem, különféle kiegészítő lehet masnit tenni. Így, kislánycica. Aztán kell neki mindenképpen bajusz. Jó, szóval tulajdonképpen ilyen formán meg lehet rajzolni itt az egész bandát. Aztán lehet neki, egy kicsit visszaveszünk ebből, nem tudom mennyire. Új lapot lehet, hogy egyszerűbb lett volna nyitni. Szuper. Aztán nézem most itt a kis sablonomat, lehet azt is csinálni, hogy a szemét is egy kicsit feltoljuk, felturbozzuk, két kör alakú szemet, két csinálunk, mondjuk fölfelé néz. Például, és ezek tényleg csak a legegyszerűbb, meg megint, hogyha kislányt akarunk rajzolni, rajzolunk neki pár pillát, rajzolunk egy virágot a hajába. De lehet neki rajzolni, hogyha nem kislány, akkor tudom a fejére három hajszálat is. Tehát ez már tényleg rajzolhatunk csokor nyakkendőt a nyakába. Jó, tehát ez tényleg végtelen a lehetőségek tárháza. Jó, nagyjából ennyit a rajzolásról. Ez így szerintem érthető volt, ugye? Meg mondjátok, hogy tényleg egyszerű, mert én azt képzelem, hogy egyszerű, de aztán soha nem lehessen tudni. Csapjunk is bele akkor a lecsóba. Szóval, le lehet tölteni, mondom, ezt a kis sablont, arról a linkről, amit a Barbie az előbb betett ide nekünk a nagy közösbe. És én ezt a táskát választottam, itt látjátok már az első bandát alulra felfestettem, hogy egy kicsit mégsem nulláról kelljen kezdeni, mert azért nem 5 perc ezeket felfestegetni. Ezt a kis cipzáros kis váltáskát, ami azért nem annyira nagyon kicsi, de mindjárt mondjuk nektek méretet. Na, találok itt egy értelmes vonalzót. Igen. Ez mondjuk olyan 35-ször a füle nélkül 27-8, és akkor ugye van egy ilyen kis ráhajtókája erre is, csak annyi, hogy elő skicceltem itt a macskákat. Amit javasolni szeretnék nektek, hogyha ilyen macsokat rajzoltok, én a legelsőnél nem úgy csináltam, én mindenképpen javaslom, vagy én preferálom első körben a ceruzát. Tehát első körben legyen ceruza, bocsánat, közben én itt ezt teljesen megváltozott ez a dolog itt, nagyon fantasztikus. Nem akarom, így jó. Szóval, hogy először rajzoljátok föl ceruzával. Ami nagyon fontos, hogy a ceruza ne legyen túlságosan puha, tehát lehetőleg ne a bés ceruzákkal, inkább a H irányába menjünk, vagy a sima HB és FS ceruza az teljesen jó. Az a lényeg, hogy ne legyen nagyon puha, hogy amikor töltjük ki a cicákokat, akkor ne kenjük el nagyon a ceruzát. És ilyenkor még szerintem nem feltétlenül kell felrajzolni az arcokat. Szia, Timi, érthető volt. Jó, oké, köszönöm szépen. Szóval nem feltétlenül kell ilyenkor még felrajzolni. Itt felrajzoltam a szemét, meg a kis pofa foltját, meg itt ezt, de azért csináltam csak, hogy ugye ezt más színűre szeretném, vagy akár fehéren is maradhat, és akkor ezt nem csak azért rajzoltam föl, meg itt is, hogy meg akarom mutatni, hogy akár a száját, mert ugye itt lesz majd egy nyelve, és akkor ugye akár a száját azt lehet fehéren is hagyni, de cica színűre is be lehet egyébként színezni. És én először föl szoktam rajzolni ceruzával a vonalakat, és akkor utána töltöm ki. Ami még fontos, amit itt látszik is, hogy szoktam használni minden esetben valami kell a táskába, ami itt meglátszik a banda nyoma, tehát kell valami a táskába, ami elválasztja a két textil réteget egymástól, és akkor így nem fog átmenni a másik oldalára a festék, viszont, hogyha megnézitek a belsejét, akkor dolgoztunk jól, így van, hogyha idebent viszont látszik. Ugyanis, ha itt nem látod
a festéket, akkor az azt jelenti, hogy nem dörzsölted be eléggé a szövetszálak közé, és ha nincs eléggé bedörzsölve a szövetszálak közé, csak nagyon felületes, és ráadásul még nem is rögzíted jól, akkor sokkal könnyebben ki lehet mosni a szövetből, ami meg ugye nem volna szerencsés, azért, hogyha elkoszolódik egy ilyen fehér táska, az jó lenne, ha ki lehetne mosni. De ezeket már biztos elmondták a lányok, hogy ugye bele kell vasalni a textíliába, azért én mindig azt szoktam javasolni, és lehet velem egyetérteni egyébként, vagy tiltakozni ellene, hogy azért a kézműves tárgyakat legyen szó, teljesen mindegy, hogy most kézzel festett bögréről, vagy gyurmanyelű kanáról, vagy akár egy textiltáskáról beszélünk, azért a kímélő kézi mosás a legjobb neki, szerintem. De dobtam már mosógépbe, és szerencsére nem volt probléma, de hát nyilván nem, én nem javaslom a 40-60 fokon való intenzív mosóprogramot erre, az nem szerencsés. Na, az alsó bandát én már előre megfestettem, ugye nagyon klassz kis színei vannak a festéknek, nagyon szép élénkek. Egyébként ezt a másik táskát, amit itt elrejtettem magam mögött, ezt az előbb mutattam nektek, ez a féle szín mintaként is funkcionál. Nekem nem adja vissza a kamera, de ez például itt az arany, talán egy kicsit látszik, hogy milyen klasszul csillog. Akkor itt van a gyöngyház fehér, igen, azt hiszem, hogy így látszik, hogy legalábbis én mintha látnám, szóval ez itt a gyöngyház fehér. Ez a menta szín, és ez inkább ilyen kicsit ilyen színskálának indult, ez pedig itt az ezüst, ennek is talán lehet látni egy picit a fényét, de azért nem mutatom közben nektek ezeket az arcokat, és ő is cuki. Jó, a szívecskét is lehet rajzolni az óra helyére, aztán ez egy kicsit ilyen animés, azt mondták rá a partnerek, egy kicsit ilyen animés alakja van. Na jó. A festésről hogyan is dörzsöljük be a szövetszálak közé? Az én kedvencem erre abszolút ez az ecset, ami kimondottan textil festéshez van. Nagyon sokáig sajnos hiánycikk volt, mert a beszerzési forrás megszűnt, vagy nem volt megbízható, ezt most pontosan így már nem tudom, de a lényeg az, hogy nem lehetett egy darabit kapni. Mutatok itt, mert van még itt nekem kettő. Ezt már én nyírtam meg, hogy még vékonyabb legyen. Az a lényege tulajdonképpen, hogy sörtelcsetről van szó, de a szálak ilyen nagyon tömören vannak az ecsetben, és ezért tényleg eszméletlen jól bele lehet dolgozni az anyagba, és mondom, sokáig nem volt kapható, de jelenleg beszerzés alatt áll, és úgy tudom, hogy hamarosan elérhető lesz majd a Pentában, és onnan pedig majd tudják vinni a viszonteladó partnerek. De igazából ti is meg tudjátok csinálni, mondjuk egy kiszuperált sörtelcset, egy kicsit meg kell fodrászkodni, és szerintem tökéletesen használható. A lágyszőrű ecsetek, azok nem jók, mert azokkal, mindjárt mutatok abból is egyet, most teljesen mindegy, hogy mekkora. Hát erre gondolok, az ilyen kis lágy ecsetek nem jók, mert tényleg csak a textil felületét lehet megkenni, megfesteni vele. Ez nem annyira szerencsés ilyet használni, szerintem. Aztán amit még mutatni szerettem volna nektek, mielőtt ebben nagyon belemegyünk, hogy festettem cipőt. Nagy Ghibli rajongó vagyok, és vettem ezt a kiszuperált cipőt az adományboltban. 43-as van ráírva, ez hatalmas ostobaság, de nem is ez a lényeg. És akkor látjátok, cipőt is. Kérem a fókuszt, köszönöm. Cipőt is festettem már vele. Ilyen kis Ghibli stúdiós sztájban. Ugye azt mondtam, hogy valamilyen módon azért jó, hogyha fixálva van bele a festék. Ugye egy ilyen táskába tök egyszerű vasalóval belevasalja az ember is kész. Én azt szoktam csinálni cipőnél, mondjuk nyilván először kimosom a cipőt. Tehát a textil cipőt érdemes először kimosom. De egyébként ez érvényes a különféle anyagokra, hogyha bármilyen anyagot festetek textil festékkel, akkor én mindenképpen javaslom, hogy avassátok be az anyagot előtte. Tehát magyarul amilyen hőfokon tesz mosni szándékozod a későbbiekben, valamilyen szinte mosdát. A gyártás során egy csomó adalékanyagot adnak a szövethez,
hogy az keményebb legyen, az úgy álljon, stb. Azt érdemes előtte kimosni egy 30-40 fokos mosásba beavatni a szövetet. Na de visszatérve a fixálásra, ugye egy nyelvet ez könnyű megvasalni. Én még úgy szoktam csinálni, hogy amikor már megszáradt a minta, akkor hajszárítóval is, meg hőlégfúvóval is egy picit rá melegítek, de egyébként ezt a cipőt simán föl lehet húzni, még akár a vasalódeszkának ide a szélére. Én ezt simán megmosoltam, tettem rá a színére egy darab sütőpapírt, egy szilikonos sütőpapírt, azon keresztül gyorsan megmosoltam, és nagy reményeim szerint ezt innentől kezdve akkor fogom tudni majd mosni, mert hogy egy fehér cipőre, vagy majdnem fehér, mert ez nem 100%-osan fehér ráfér. Feszedtem még másik cipőt is, de azt nem mutathatom meg egyelőre, majd meglátjátok. Jó, szintén ezek a műanyaglapok, akár tehetsz bele különben egy zacskót is, teljesen mindegy. Ez sem kék, csak még mindig nem vettem le róla a védőfóliát, egyébként ez szintén pentás, a pentában lehet kapni két méretben. Az előbb mutatott cicás négyzetes vászonszatyorhoz is van egy nagyobb méret. Tudjátok, ennek hosszabb a... Hogy mutassam? Nem így mutatom, tudjátok, hogy mutatom? Így, nagyon jó. Szóval van egy nagyobb, meg van egy kisebb, ami kimondottan ebbe a táska méretbe való. Ezek egyébként elérhetőek jelen pillanatban. S. Na, és ilyenkor mi nem vált vissza, hát ez eddig tökéletesen működött. Nagyszerű, meg vagyok. Csodás. Oké. Okay. Jó. Cicákokat festünk, és mutatom, hogy én hogy szoktam. Megpróbálok nem nagyon ráhajolni, de eljött az a pont így 43 évesen, hogy a szemüveg leszemüveg föl alkotás közben, ez nagyon tökéletesen tudom űzni. Oké, okay, most hagyjuk a referencia mintát, egyébként ezt akkor is narancssárgán fogom festeni, ezt a pajtit. Nézzük meg, hogy ő milyen színű legyen. Készítettem már ide kiközben magam mellé festékeket, és válasszunk valami, én nagyon szeretem ezt a színt. Ez az alma zöld, őt választom. A következő módon szoktam én festeni. Mindig több festéket veszek föl az ötletemre, mint amennyit majd a felületen használni fogok tulajdonképpen. És sosem csinálom azt, hogy most leteszem, és akkor ezzel a halom festékét elkezdem a vonal mentén festeni, hanem leteszem egy kicsit bentebb a vonaltól, és akkor fogom, és elkezdem ilyen picit ilyen körkörös mozdulatokkal, elkezdem így a széle felett tolni ezt a sok anyagot, nyilván nem kell ennyi, ez csak azért van, hogy ilyen klasszul el lehessen oszlatni a felületen, és utána a fölösleget egyszerűen belemasszírozom. És ezzel a módszerrel nagyon szép, éles kontúrú vonalakat lehet húzni. Én veszek fel egy kicsit többet. Ezt majd én így forgatom, hogy kézre álljon. Már kevés. És azért is jó ez az ecset egyébként, mert hogyha túl sok a... Tehát ennyi festéket ugye nem hagyunk ott a szöveten, hanem hogyha ez most befejeztem volna, akkor fogom ezzel az ecsettel felszedem, és vissza tudom tenni a kis tégelybe. Remélem ez érthető. Kérdezzetek bátran. Egyébként próbáltatok? Már van, aki próbálta már az új felújított, megújított textilfesték színeket? Kíváncsi vagyok. Vagy van-e kedvenc színetek a bemutatottból? A lányok is biztos láttatok már több élőben. Most nagyon le vagyok maradva, nagyon be kell pótolnom majd az élőket. Én ezt itt elfestegetem. Jó, ez a szája belsejét más színűre gondoltam, akkor ezt úgy kihagyom. Nagyon próbálok koncentrálni. Vagy dolgoztatok-e már a régivel, az is érdekes lehet számomra, azt szerettétek-e a régebbi
receptúrával, de szintén a sima textil festékre gondolok most. Én azért szeretem nagyon, mert nekem egy kicsit, nem vagyok egy nagy textiles, de nagyon, ezzel nagyon-nagyon jó dolgozni, mert én nem, azt szeretem, hogy kicsit puhább marad az anyag, mint mondjuk a textil és bőrfestéknél, ami ugye, amit egy kicsit ilyen gumisabb a felület, ami persze attól még ugyanolyan jó, csak valahogy nekem ez jobban az ízlésem, mint az. Kimosom gyorsan az ecsetet vízben, és akkor jöhet a narancssárga pajti. Szia, Hubi Judit! Na, jól van. Roni is megérkezett. Jól van, szuper. Tök jó, hogy itt vagytok. Már fura volt az elején így, hogy tényleg egy ilyen viszonylag hosszú idő kimaradt. Jó, hát nyilván, ha belemegyünk itt vonalba, vagy bármi történik, kisebb lesz, vagy nagyobb lesz egy-egy minta, hát az égvilágon semmi nem történik, ezért tök jó ezek a cicák. De nyilván nem, valaki nem macskás, akkor meg lehet ugyanezt csinálni akár kutyákkal is, vagy én csináltam egy cipőt, mondom, még sajnos nem mutathatom meg, azon ilyen mindenféle marslakocskákat, arra ilyen mindenféle marslakocskákat álmodtam meg. Sajnos csak ez nagyon nem áll kézre. Az is fontos, hogyha látjátok, hogy nem, hogyha csak, ha nem nyomom le az ecsetet, tehát valamilyen kis nyomást azért kifejtek, hogyha nem nyomom le az ecsetet, csak így végighúzom, akkor látjátok, nem megy úgy bele a szöve. Nyilván a fedése sem olyan, de a szövetszálak közé sem megy be. Azt úgy, hogy egy kicsit bele kell, nem kell, de érdemes, én azt mondom, beledörzsölni. Nagyon csöndbe vagytok. Fura. Na, fordítunk rajta. Tisztára, mint van betörő, most úgy néz ki a cecánk. Hát, ezt én befestem most. Csak hogy haladjunk. De hagyhattam volna fehéren is. Kemerül az az integetős macska jut eszembe, ami az összes ilyen kínai étteremben benne van. Ja, és belementem az arcába. Azt a nem figyeltem. Botrány. Jó, hát semmi gond. Pont így akartam, hogy az ott úgy legyen. Jó, szóval, fejtek ki az ecsettel egy kis nyomást is. És szépen körberajzolom. Aztán lehetne itt csinálni, ugye, akár átmenetes színű cicát is. Elindulunk az egyik szénből, és hát megyünk a másikba. A Faragó Krisztitől kaptam egy táskát, azt ő csinálta ugye a partnerekkel, az pedig egy ilyen kis tacskós táska volt a bemutatón. Majd mindjárt megmutatom azt is, és csodálatos átmeneteket tud csinálni. Még ez egy kicsit itt húzott, még itt megkeresem, mert a felvileg azt is ide készítettem. Oh, oké. Okay. Kicsit félretesszük, mert összekenni nem szeretném. Szóval, ilyen szép átmeneteket lehet, egy kicsit használni kell ebből a textilfestékekhez való lassítóból, azt előre bele lehet keverni a festékbe, és akkor ilyen szép kis átmeneteket lehet vele elérni. Azt mondja, hogy közben elolvasom, amit Tini írt.
krémesebb állagú lenne az előzőnél, ezért könnyebb vele dolgozni. Én most halálosan őszinte leszek veled, nekem az előző, tehát a textil festékkel, mint olyan a régebbivel nem volt sok tapasztalatom. Amit én azzal csináltam, és azt nem tudom, az ez a táska volt, ez is volt, jaj, bődületkupi van, ne nézzetek szét a háttérbe, szóval ez a táska volt, ezt akkor készítettem, mikor tavaly mentünk Toszkánába, és akkor nem is tudom már valamelyik színből, itt a sárgáknál biztosan használtam a régebbi típusú textilfestékből, mert nekem csak a textil és bőrfesték voltak itthon, azzal volt a legtöbb tapasztalatom, de azzal mondom, nekem az, hát de ez se feltétlen probléma, ez megint egyéni ízlés kérdése, ki kell próbálni, és akkor el kell dönteni, hogy kinek melyik válik be jobban. Nekem az egy picit ilyen gumisabb érzetűre szárad, mint ez a fajta textil festék. A régihez képest talán annyi a különbség, hogy ez sokkal szebbek a színek szerintem, sokkal élénkebbek a színek. Állagra, nem tudom, megmondom őszintén, ezen még nem gondolkoztam, hogy állagra van-e különbség. Lehet, hogy igazad van egyébként. De jó, tehát nem túl sűrű, nem túl híg, nagyon én nagyon, nagyon jó vele dolgozni, pedig mondom ezt úgy, hogy én nem vagyok egy nagy textiles, tehát nekem sokáig ez a textil festés ez olyan volt, hogy hát jó van, lehet textilt is festeni, de én nem festek. És akkor igazából nálam ez a textil festősdi, ez a batikoló festékekkel kezdődött el igazán, tehát én akkor, talán akkor kaptam rá erre igazán, mert a lányommal a batikoló festékekkel rengeteget játszottunk, és akkor, mikor meghallottam, hogy lesznek, megújul ez a textilfesték, akkor nagyon kíváncsi voltam rá, hogy vajon ez milyen lesz, és nekem nagyon bevált, én nagyon szeretem. Ezt tudom nektek elmondani róla. Jó van, nem fogom az egész pereputyot kifesteni, mert sose végzünk. Csak meg akartam mutatni ezt a festési technikát mindenképpen, amivel én szoktam dolgozni, és amivel egyébként eddig soha egyetlen táskának sem mentem bele a cica arcába, de most, mivel ezt meg akarom mutatni nektek, hogy én milyen ügyes vagyok, most bele mentem. Pont így gondoltam, hogy megmutatom, hogy azt így be lehet ott festeni. Nyilván ott nem masszíroztam bele. Jó, tehát nekem mindig az a módszerem, és ez talán, ami ebből az egész Britániából itt fontos volt, hogy picit több festékkel dolgozom, és inkább utána még masszírozom, vagy belemasszírozom a több festéket, vagy a nyilván, ami már tényleg nem kell, hogy ne csillogjon itt nekem a felület, azt pedig visszaszedem az ecsettel. Nekem ez a technika vált be nagyon, mert tényleg klasszul átítatódnak, és akkor nézzétek csak, azért ugye ez itt két rétegű, kitalom, nem? Okay. Szóval ez itt azért két réteg, és mert a második rétegre éppen hogy csak átüt, most én a másik táskánál úgy akartam csinálni, csak aztán nem maradt rá idő, hogy a másik felén ugyanígy megfestem, és akkor amikor felnyitod a táskát, akkor itt nem egy foltos felület van, hanem itt ugyanúgy megfestem, csak nyilván a tükörképét a macsekoknak. Mert a belsejében nem fog belelátni senki, de azért az ember fölemeli ott a fülét, hogy kinyissa a táskát, akkor az szerintem szép, hogyha ott el van dolgozva a festék. És mondom, bele kell egy kicsit masszírozni a textil szálak közé, és akkor nem lesz gond azzal, hogy a második mosásnál kimosódik, mert tényleg csak a felületén van. És próbáltatok már? Arra nem kaptam még választ, hogy van már, aki próbálta, vagy még senki nem jutott oda. Jó, még ezt befejezem, aztán utána mutatom, hogy szoktam kontúrozni. Nem tudom, az a baj, nem lehet hallani, de kicsit így serceg a
az ecset a felületen. Nyilván azért az nem mindegy, hogy mire festesz. Tehát ugye ez egy pamut vászon, amire most én dolgozom, ez a táska. És nyilván új, tehát nincs bolyhosodva még. De ha például ez egy használtabb táska lenne, és mondjuk már bolyhos, akkor érdemes egy poholytalanítóval, vagy van, aki borotvával szokta egy kicsit ugye egyenletessé tenni a felületet azért, hogy mert a bolyhoknál is az a probléma, hogy megül a bolyhok felületén, és akkor, amikor azok megszűnnek létezni, akkor a festék is megszűnik létezni. Tehát mindenképpen kicsit olyan, mint a bútorfestésnél, azt szoktam mondani, hogy készítsük elő a felületet. Tehát itt is ugye mondtam, hogy avassuk be az anyagot, az a legszerencsésebb. És hogyha nagyon használt, akkor egy például a cipőt, amit mutattam nektek, ezt a totorós cipőt, ezt egy kicsit meg kellett kapirgászni, mert ez már azért eléggé egy viseltes csuka volt, és itt látszik egy picit még, hogy oldalra folytam, látjátok, hogy az egész felülete ilyen volt. És akkor ezt így leszettem. Azt mondja, hogy Roni, éppen ma álltam neki egy pólónak, nagyon jó vele dolgozni, bár én a régit is szerettem. Igen, nem volt baj a régivel, mondom, nekem azt tetszik jobban, hogy mivel élénkebbek a színek, jóval telítettebbek, fehér hozzáadásával ugyanúgy tudsz pasztel színeket létrehozni, viszont az élénkeket is. És hozzám már megérkeztek egyébként pont tegnap, amit még nem akartam nektek mutatni, a neon színek is. Meg ugye van sötétben világítós is, de nem bányászom. Hát szerintem látszik. A színét nem teljesen adja vissza, mert ez narancsosabb, mint amit én itt a képernyőn látok, megpróbálom. Oda meg nem, oké, engedjük el. Szóval annyira tényleg élénk, szó szerint világít, hogy... Jó, ez most nem szó szerint csak átvitt értelembe, de igen, de hogy világítanak, nagyon, nagyon kis szépek. Okay. Na, ha idáig meg vagyunk, ez nagyon jó. Most jön nagy kedvencem, ez a Posca Field Store ebből, de igazából nem feltétlenül kell pont ilyen, lehet ez... kimondottam textilfilztól. Az a lényeg, hogy láttam már olyan textilfilztól, hát a Cukinekónak is van olyanja, ami ecsetes a vége. És nem tudom, ez is egy kicsit olyan, hogy valahogy picit szeretem rányomni, hogy valahogy ezt vizionálom, hogy ez úgy tartósabb, hogy egy kicsit az érebe van nyomva. Erre is figyelni kell, és a filctolat is érdemes mindig kipróbálni. Ugye nem tudom, dolgoztatok-e már ilyen poszkával, ez már be van indítva. Látszik, mert fekete a hegye. Fehéren mutatom, ott fekete a hegye. De ugye, hogyha ez nincs beindítva, akkor annyi ezt rajzoltam a sablont a cipőmhez, hogy egyforma legyen mind a két oldalon. Szóval akkor azt kell csinálni, hogy be kell nyomni egy picit a hegyét, és úgy nyomva tartani egy icipicit, és akkor utána majd ugye átitatódik itt a vége, és akkor lehet vele rajzolni. Azért érdemes kipróbálni, mert különböző szöveteken a toll is különbözőképpen viselkedik. Előfordulhat az, hogy bizonyos szöveteken jobban fut, hiszen azért... Van egy bizonyos idő, amíg a szövetszálak szívják, hiszen ezért csak festék van ebbe is, tehát előfordulhat ez is, de más felületen, meg kevésbé, mikor szeretnéd, hogy fusson, akkor tudja, hogy nem fog. Tehát, hogy próbálok itt makogni. Úgy csináltam, és úgy érdemes csinálni nektek is, hogy összeérjenek a cicák. Tehát a festés, ahogy festve van, két festék találkozzon. Én itt úgy csináltam ennél a mintánál, hogy balról haladtam jobbra, és akkor elkezdtem, hát nyilván, mert én jobbkezes vagyok, de egy balkezes meg pont fordítva csinálná. És először kifestettem például világosabb színeket, egy picit rászárítottam hajszárítóval, de csak annyira, hogy amikor leteszem a kezem, akkor már ne fogja össze. Tehát nyilván nem szárad ez át most, vagy nem száradt ez át akkor teljesen.
És az a lényeg, hogy én úgy szeretem rajzolni, vagy körbe rajzolni, hogy a festék tetején. Tehát nem az van, hogy itt véget ér a festék, és én majd mellette rajzolok a szöveten, hanem jobban szeretem, hogyha a festék tetején van, és először tulajdonképpen kikontúrozom a cicómicókat. Itt lehet játszani egyébként vonalvastagsággal is, hogy vastagabb vonallal, vagy vékonyabb vonallal. Először kap egy kontúrt. Bocsánat a bénázásért, de olyan rossz, hogy nem, ugye, hogyha ezt én magamnak csinálom, akkor fogom én magam elé húzom, és fölé hajolok ki, meg kicsit távolabb van tőlem, mint az ízlésem, de jó lesz ez. Ilyenkor még lehet javítani egyébként a poszkával, vagy a textilfélccel bármilyen egyenetlenséget. Vagy még ilyenkor ki lehet találni dekort. Jaj, itt a sarka a szövetnek. Jó. És így szépen körbe menni tulajdonképpen mindegyiken. És azt akartam megnézni, önnek szerintem itt azért ilyen érdekes a formája, mert ott virág van a... Így van, ott van egy virágjelnek a békának. Akkor azt már így berajzolom neki. És ettől a kontúrtól szerintem kell igazán életre. Van, aki úgy szokott dolgozni, hogy először meghúzza poszkával, amit én most itt ceruzával csináltam, azt a poszkával húzza meg. A poszka elég jól működik, de én amúgy jobban szeretem a ceruzát, mert akkor utána újra javítani kell majd, ugye nem tudja az ember pontosan oda festeni, és akkor újra javítani kell a vonalakat utána. Én jobban szeretem először cekával, és majd csak utána. Áthúzni a poszkával. Amit még javasolni szeretnék, hogyha ilyen cicák rajzolására adjátok a fejeteket, hogy próbáljátok meg ügyelni rá, hogy az arcok, a szemek ne legyenek túlságosan nagyok, inkább kisebbek legyenek, mert sokkal-sokkal cukibb, hogyha nem tölti ki teljesen a rendelkezésre álló helyet a cica arc, szerintem. Hopp, itt egy farkinca. Szuper. Neki masnia van. Jó. Ő belőle lehet kis tigrist csinálni. Szintén csak három szöveget. Ja, csak eltakartam magammal. Rajzolgattam. Azt mondja, szemet csücske. Négy, tiszta becéző formát vettem fel. Nagyon kislány, szóval szempillákat is kap. És valamiért nagyon méltatlankodik, szóval.
Így készen van az első kis kis pofánk. Mit változtassunk rajta egy kicsit. Jó. És köpöttyüket, és bajszot. Nagyon cuki, és így szépen végig lehet menni tulajdonképpen az egész bozáron. Ő a nagyon nevető, de csinálom neki egy kis hajat ide. Lehet tenni kis háromszöget a fülébe. Jó, tehát valami ilyesmi. És az is tök, hogy ki lehet próbálni a színeket. Na most, az, hogy én most tényleg ennyiféle színt használok, ezzel csak be akarom mutatni nektek a színeket. De ezt simán meg lehet csinálni, hogy veszel egy, mondjuk egy kéket, egy sárgát, meg egy nem tudom, pirosat, nyilván a fehér, meg a fekete az alap, és akkor ebből már ezerféle szint ki is keverhetsz akár magadnak, tehát nem kell megvenni a... Én legalábbis úgy gondolom, nem kell megvenni az egész bolti festékkészletet. Persze ennek a partnerek biztos, hogy nagyon örülnének, szóval akár meg is lehet venni a bolti készletet. Oké. Ha megvagyunk a cica arcocskákkal, akkor jön a felső résznek a csíkozása, ami ez egy maszkoló szagot fogok használni. Ez lehet ugye vékonyabb, lehet vastagabb, lehet még vastagabb, vagy extrémen vastag. Igazából teljesen mindegy. Most legyen ez a vastagság. És úgy csináltam, viszont annyi, bocsánat, még nyert, hogy erre én itt rászállítok a narancssárgára, mert az a narancssárga meg a zöld azért még egy picit, mert fogni már nem fog, de kicsit ilyen nedves hatású. Nem csikozom végig, nem játszom a türelmeteket. Na, szóval, azt akartam még mutatni, hogyha csikozok, akkor én ezt mindig úgy tudtam csinálni. Tudnak, ha elbírom tépni. Jó, hogy felteszek egy csíkot, hogyha egyenlő közökre szeretném őket egymástól, csak nyílöm. Felteszek mellé egy másikat, hogy hozzáérjen, vagy hát nagyjából hozzáérjen. Felteszem, ezt nem nyomkodom rá, felteszem a harmadikat. Mindig szoktam neki egy fülecskét csinálni, azért, mert hogyha odaragad, akkor amikor majd fel akarjuk venni a szalagot, akkor először fel kell kapirgázni a felületről. Tehát azt gondolom az ember, hogy már rögzítés tök jó lesz, de szerintem nem, hanem szeretem, ha van egy kis füle itt a legvégén, és akkor csak egyszerűen föl tudom szedni. És akkor most már levehetem itt a kettő között itt, és akkor körülbelül olyan távolság lesz, mint ez a szalag. Akkor ezt felteszem, mert másik irányba haladunk. Felteszem, megint ide mellé. És a végén ezt ugye ugyanúgy fel lehet használni. Akkor egy következő, most csak két csíkot fogunk megcsinálni, elég lesz szerintem. Igen, és amikor így járunk, mint ahogy itt jártam, akkor ide csinálok fülecskét, semmi gond. Borzasztó rossz, hogy nem tudok fölé hajolni úgy, ahogy szeretnék. És akkor ezt meg ide kipótolom azt a kis csücsköt, amit ott ügyesen levadáztam. Nagyon jó. És amikor megvan, akkor fogok mondjuk egy nyelvlapot, vagy bármilyen gömbölyű tárgyat, most ezt az esetet fogtam meg, és a maszkoló szalagnak a két szélét, azt így egy picit rá
dolgozom az anyagra. Na most, amikor én figura mellett csinálom, és azt meg fogom rajzolni ceruzával, amúgy nem szoktam, de csak hogy értsétek, hogy miről beszélek, nem festem végig a csíkot úgy, hogy hozzáérjen a figurához, hanem hagyok egy ilyen fél centi helyet, és remélem látszik, igen, talán, egy ilyen fél centi helyet, mint hogyha egy fehér körvonal lenne körülötte tulajdonképpen, és azt kihagyom. Na, ilyenkor lenne jó, ha lenne ebből egy szélesebb, mert ebből van szélesebb fajta is, de ez nekem most itthon nincsen, úgyhogy beírjuk azzal, ami van. És akkor fogom a narancssárgát. És ide fönt lehet ereszgel a hajamat csíkozni. Ilyenkor érdemes a maszkoló szalaggal párhuzamosan dolgozni, tehát nem merőlegesen rá, azért, hogy ne, hogy a magával az ecsettel, mert ugye mondtam, hogy ez egy kemény ecset, hogy magával az ecsettel szedjük fel a maszkoló szalagot. Belemasszőrözzük. Ha és amikor már nem tudunk párhuzamosan haladni vele, akkor meg úgy, hogy a maszkoló szalagról lefele húzzuk, tehát nem rá, hanem lefelé húzzuk. Jó, és akkor most itt ezt a... de muszáj elforgatnom, mert annyira nem áll a kezemre, hogy borzolom. Csak azt nézem, hogy fókusz kérek, adjál fókuszt! Elment a fókuszom, halló! Megett. Itt pedig már csak lefelé húzom. Szuper, még megcsinálom itt ezt a részt. Aztán majd Róni, mutasd meg, ha befejezted a pólót. Kíváncsi vagyok rá. Illetve még nekem is van tervben, nagyon szeretnék egy giblis farmert magamnak. Az, hú, azt el tudnám viselni, úgyhogy már még mennem kell, hogy farmer kabátot, mindegy, mennem kell még vadászni. Na most van egy farmer kabátom, de azt már nem akarom összefesteni. Meg azon már van tatoros kitűző, tehát az most úgy jó. Ezt a mondokorról hozta nekem a leánykám. De kell nekem még egy ilyen festett cucc. Hát meg amit meglátjátok a cuki marslakos cipőmet, hát szerintem abban, nem tudom, én abban nagyon beleszerettem. Jó, most ezt nem akarom sokkal tovább gyaszatolni. És akkor mivel van fülöcskénk, ezt így csak egyszerűen felhúzzuk. Ezt nekem így. És van két csíkom, amit persze itt tulajdonképpen az egészet be akarom majd csíkozni, de itt már látszik, hogy milyen kasszul követi a mintát. Nyilván, hogy a sűrűben van, akkor sűrűben lehet, vagy el lehet csúsztatni, vagy lehet, most nekem majd az a tervem, hogy ezt a két csíkot még megközlöm, és akkor de középre jön még egy vékonyabb
csík. Amit még meg akarok mutatni, az, ahhoz meg kell kicsit szállítanom a csíkokat, úgyhogy bocsi. Hát ez erős túlzás lenne állítani, hogy száraz, ti azért szállítsátok meg, vagy még jobb, hogyha hagyjátok megszáradni, annál jobb nincsen. De ez most így én buktam. Szóval nagyon szeretem ezeket a mű varrásvonalakat, tehát most ezt nem fogom meg, és teszem gép alá, és varrom végig, hanem azt csinálom, hogy minthogyha ezeket a csíkokat rávartam volna. Most azt nézem csak, hogy melyiknek a széle a kevésbé nedves, mert a fisztolnak egy dolgot nem tesz jót, az a fölszedi a festéket, és akkor tulajdonképpen, mintha ezt így ide voltam volna. Itt végig megyek. Akinek nem biztos a keze, vagy nem szereti ezt, azt nyugodtan tehet mellé akár egy vonalzót is, és lehet játszani vonalvastagsággal, hogy vastagabbak, vékonyabbak legyenek. Akkor, amit nagyon szeretek, hogyha láttátok a Junk Journal-os videómat, a Stampériának a Secret Diary papírjaival, akkor abban én nagyon szeretem használni a cikk-cak varrást. És ahogy ennek a cipőnek, szóval ennek a cipőnek a nyelvén is, minthogyha itt cikk-cakkal meg lenne varva, pedig hát ez simán a filcről. Szóval fogom, és ide húzok rá egy ilyen cikk-cak költést, és ott cikk-cakkal vartuk meg. Szóval ilyen lett ez a kis cukiság, ami hát nyilván egy óra hosszában nem tud kész lenni, tehát ez lehetetlenség még így is, hogy előre dolgoztam, viszont mondom, nektek csináltam ilyen tuti kis sablont, meg majd le fogom fotózni a cicefejes táskámat is, amit mutattam, őt, mind a két oldalát, és akkor lehet ihletet meríteni a cicefejekből, hogyha van kedvetek. Én nagyon örülnék, hogyha van, aki megcsinálja. Nyilván ez bármi lehet, egy pólón is jól mutat szerintem, egy tolltartón, vagy akármin meg lehet csinálni. Kérdés az, maradt-e bennetek, nehogy ne legyen valami megválaszolva, hogy van-e bármi kérdés. Jaj, közben ezt én elején is elhelyettem, azt mondani szeretném, mert ajándékot is tetszik. Szuperek az icák, biztos kipróbálom, de jó, annyira szeretném, olyan jó lenne látni, meg találjatok ki új arcokat, meg hát nyilván lehet inspirálódni, már a 40. cica arcnál én sem nagyon tudtam, hogy mit csináljak, szóval szét lehet nézni. A gyerekemnek van egy csomó ilyen anime matricája, meg nem tudom, ilyesmi, tehát olyan egyszerű három vonalból álló arcokat rittyentenek rá, hogy ez hihetetlen. Jó, szóval én tiszta szívből ajánlom, felemelek itt nektek a párat, az új textil festékeket, és szerintem azért vagyok nagyon hiteles, mert én nem vagyok tehát, hogy én nem vagyok ez a nagy textilfestős, és mondom, már a második pár cipőt festem, és szerintem a sokadik táskát, nem tudom, van egy ilyen teljesen sima egyszerű, és azt meg idehozom. Már én tudom nektek. Én mondom, hogy bődölet a kupi, de nem énekes. Szóval van egy ilyen táska. Ez tök sima egy másik irány. Tök sima, egyszerű, csíkos, és ehhez csak néhány kék színt használtam föl, és azt, ahhoz kevertem feketét meg fehéret, és csak simán, egyszerűen becsíkoztam
vele a táskát, én imádom. Még a másik oldala hátra van, azt még meg fogom csinálni. És én ezeket tökre szeretem, nekem ez az egyszerű és nagyszerű kategória, és nagyon igyekszem mindig, hogy legyen a táskámban, mert roppantul nem vagyok nagyon szatyor párti, úgyhogy sokkal jobban szeretem ezeket, ez a cipzáros, hogy húzózáros, amit meg most, ugye ez így néz ki, ez meg szintén nagy kedvencem, mert ennek még van egy ilyen kis füle is, és akkor ide lehet pakolászni mindenfélét. Na, hát nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Az az őszinte igazság, hogy majd visszarázódom én még ebbe. Most egy kicsit olyan hebegős, hobogósnak éreztem ezt az egészet. De Anita írja, hogy a kék konversz cipőm véletlenül kifehérítettem, mit tudok vele csinálni. Az a tanácsom, hogy túl sokat nem mondhatok, de várj egy kicsit még, és nem sokára sok inspirációt fogsz kapni. Figyeld a Penta oldalát, hogy mit is lehetne kezdeni. Én biztos megfesteném ezek után, meg aztán főleg mondom, én most már vadászom a cipőket, meg akarom mutatni nektek az egyiknek, még csak, rajzol, nem mutatom, a másik felét nem mutatom, meg csak ezt a felét. Ez a, így nem látszik sem, nagyon szuper. Szóval ezt a cipőt, ezt most a színszébe lehet kapni. Ez a magas száró, én ezt a lányom méretébe vettem meg, és a színszébe lehet viszont szerintem elég jó áron kapni, és érdemes kipróbálni rajta. És mondom, nem kell sok szín. Tehát, hogy ha az ember valami konkrétat akar festeni, azt mondja, hogy nem tudom, én festek ibolyákat, akkor azt nagyon nehéz mondjuk lila nélkül megoldani. De ha olyan dolgot választasz, ami mondjuk, mint ezek a cicák, hogy igazából tök mindegy, hogy milyen színű, mert nyilván olyan formában, mint ez, nincsen zöld cica. De kit érdekel? Tehát, hogy legyen, én most legalábbis ott tartok, hogy én most mindent olyanra csinálok, hogy vicces legyen, kedves legyen, nem mutatom a másik felét, szuki legyen, és ehhez nem kell sok szín, vagy jó az a szín, ami otthon van. Nyilván, hogy egy konkrét elképzelésed van, akkor kénytelen leszel, vagy megvenni hozzá a színeket, vagy kevergetni, ezt lenyomom, kivilágít mindent is. Tuti neki esnék annak a konvers csukának. Keressetek rá, van egy srác, úgy hívják, hogy azon a néven alkot, hogy Bob's Maid. Tehát így kéne, hogy Bob's Made. Neki van egy honlapja, és ő kimond, 99%-ban cipőkkel foglalkozik. Én ezt nagyon régóta követem, de nekem álmomba se jutott egészen a közelmúltig csinálni valami hasonlót. De ott rengeteg konvers csuka van, amit így átalakított és kifestett, és nagyon, nagyon vagányak, szerintem érdemes szétnézni, és nem nagy vasztízasz őket ezzel a technikával, amit ma mutattam, ez tök egyszerű, nincs benne se árnyalásni, semmi faxni nincs benne, mégis a kontúrozás után szerintem nagyon mutatóssá válik, úgyhogy érdemes, azt mondjuk, akkor megfested nekem? El tudom popost. Hát, még akár beszélhetnénk is róla. Csak az a baj, az idő a baj. Tehát én szívesen megfestem, de hogy mikorra, azt nem tudom megígérni, mert általában, ami nekem nincs, az az idő. Ez biztos, de majd, nem tudom, gondolkozok rajta, jó? És akkor megbeszéljük. Na, nem is húzom tovább az időtöket, hiszen tulajdonképpen készen is vagyunk, megbeszéltünk mindent. Cuki vagy, Judit, én is örülök, hogy újra itt vagyok. Úgyhogy remélem, innentől kezdve tudunk majd havonta találkozni, és akkor jövök nektek mindenfélével, amivel csak lehet. Legyen szép hetetek, meg aztán majd hétvégétek, mégis most hosszú hétvége jön, már alig várom. Ha vannak szegediek, gyertek, mert Szegeden kósza lesz, és megyek énekelni a kórusommal, az kell tovább,
Úgyhogy, hogyha véletlen van köztetek Szegedi, akkor tökre várok benneteket. Most pedig szép estét mindenkinek, további jó hetet, nagyon örülök, hogy itt voltam, és hogy itt voltatok. Remélem, jövő hónapban találkozunk. Sziasztok!